Ujjam a vagyok a szónak, rajta az egyfaj nagy skónak, benne a pillanat Ebbe van a piros gomb, tehát ha bármi probléma van, innen indítjuk. Szevasztok! Itt vagyunk a mercsátorban, így néz ki a mercsátor, amikor már működik. Amikor a hangot hallom, Szevasz! a szívem hazaér, ha távol vagy mindenem adnám. egy szabad ér. Felolvad a ég, ha látlak, nem tévedek el. Ha velem vagy, tudd, nincs mit megélhetek el. Nagy